A nagyolásom során itt ment el a szerszámom. Ezt a teljes anyag keresztmetszetet le kell munkálnom. Mit csinálok? Azt mondom, hogy nem fogom fölbontani, most még ezt külön nagyolgatom a simításon belül is. Mivel játszadozom? Az előtolás értékkel. Ha növekszik az anyag keresztmetszetem, vagyis a fogásom szélessége, akkor lassítok az előtoláson. Majd amikor megyek tovább, amikor a 8-as pontból a 9-es pontba haladok, már emelem az előtolásomat. 750-ről 1000-re, majd amikor a 9-esből a 10-esbe áthaladok, tessék csak nézni, amikor a 9-esből a 10-esbe áthaladok itt a nagyolás során mekkora ráhagyást hagyott a nagyolószerszámom? Hát egy 1 mm széleset, nem többet. Itt már visszaemelhetem az eredeti F1550-et. Majd megint jön a következő játék. És én már itt lentebb lapozok, hogy lássuk mindegyiket. A 10-esből elírom a 11-es pontot. A túlsó sarokban is elkezd szélesedni a fogásom szélessége? Igen, mert itt az ábrán mutatom. Hát amikor itt a nagyolás során meghagyom ezt az ívet, akkor a simításkor ezt teljes egészében eltávolítom. Megint csak, ha itt összekötöm ezt a két pontot. Uraim, a 10-esből a 11-esbe haladva egyre szélesebb anyag áll a szerszámom előtt. Sőt, a 11-esből a 12-esben meg a 45 fokos érintő mentén a legszélesebb anyagmennyiséget kell lemunkálnom. Mit csinálok megint? Tessék nézni, 11-es pont elérése már megint újból csak F1000-es előtolás. A 12-es pont elérése már csak újból F750, majd a 12-esből a 13-asban, amikor már kifelé mozgok ebből az anyag szélességből, 12-esből a 13-asba csökken a fogásom szélessége, újból a 750-ről már 1000-en tartok, és a legvégén visszaírom az F1550-et. Ez most egy tapasztalati képlet. Meg kell nézni a forgácsolás jellegét, majdnem azt mondom, hogy meg kell vizsgálni a forgácsképződést, meg a mérettartást. És akkor az alapján azt mondom, hogy belőttem ezeket azért. Hogy ez most lehet, hogy 635 a 750 helyett, az 1000 helyett meg csak 900. Ez attól függ, hogy hogyan viselkedik a szerszám a megmunkálásom során. De így, hogy szélesebb a fogásom szélessége, ezt tudom kompenzálni az előtolás értékének a változtatásával. És akkor az 5004-es alprogramom teljes egészében itt van felépítve, úgy, hogy figyelembe veszem azt, hogy mit kell lemunkálni